Üdv mindenkinek, Karsa József vagyok, és ez itt az Épületgépészet mai YouTube csatorna. Nagyon szépen köszönöm, hogy ennyien feliratkozhatok az elmúlt időben, ez eszeveszett nagy támogatás egyébként. Nem is tudom, mit mondjak, nem gondoltam volna, hogy ennyire sikeres lesz, és ennyire sok embert érdekel a csatorna és az a téma, de nagyon örülök, hogy így van. Úgyhogy, hát nem tudok más mondani, köszönöm szépen. A mai videóban, ahogy ígértem, a rövid videókban és a TikTokon is, hogyan legyen olcsóbb a fűtésünk című témakörrel fogunk jelentkezni. Na most ez egy elég clickbait címnek számít, az igazság ezekben a mai korokba, amikor tényleg mindenki arra törekszik Isten igazából, hogy nagyon olcsó legyen a fűtése, hogy keveset kelljen fizetnie, de nagyon aktuális is. Viszont a legnagyobb probléma ugye az ebben az egésszel, hogy az ember tényleg ezt a címet, hogy olcsó fűtés, gazdaságos fűtés, kb. minden nap 16-szor megkapja az interneten különböző reklámok tekintetében. Na most én szeretném ezt elkerülni. Én nem reklámot fogok itt csinálni, nem varázslat lesz a videó, illetve a két részes videósorozat témája, mert annyira széles ez a téma, hogy muszáj két részbe vágnunk ezt az egészet. Tehát nem egy varázslatos lifehack lesz, ahol egy kapcsoló átkapcsolásával már is olcsóbb lesz a fűtésünk, hanem egészen egyszerűen arról lesz szó, hogy megnézzük, hogy mitől függ. És ez bizony egy komoly kérdés. Az igazság az, hogy ez annyira komoly kérdés, hogy én úgy gondolom, hogy ez a videó nem lesz annyira nézett egyébként, mert tényleg megpróbálunk belemenni azokba a dolgokba, hogy hogyan tudunk kevesebbet fizetni a fűtéssel. És ehhez azért bele kell menni itt épületenergetikába egy picikét, bele kell menni hatásfokokba egy picikét, megpróbáljuk a fizikát olyan formában előadni, hogy mindenki számára érthető legyen. Hogy te, aki ott vagy és nézed éppen ezt a videót, tudjad, megértsed azt, hogy mitől függ az, hogy olcsóbb legyen a fűtésed. Úgyhogy vágjunk is bele, szerintem. Mitől függ az, hogy olcsóbb legyen a fűtésünk, vagy nem? Először is, mit jelent a fűtés? Na nem azt jelenti a fűtés egyébként, tehát hogy az átlagos ember úgy gondolja, a fűtés azt jelenti, hogy begyújtom a kazánt, és meleg lesz a házba. Igen. De hogyan lesz meleg a házba? Úgy lesz meleg a házba, hogy a háznak normál esetben, ugye kivétel egyszer, amikor megépítették esetleg télen, van egy felfűtési ideje. Azt meg kell tenni. Utána, amikor beraktuk már az energiát a házunkba, csak azt kell pótolnunk, ami a házból kimegy. Tehát igazából a fűtés, amikor mi fűtünk, akkor egy hőpótlást végzünk el. Egy energiapótlást végzünk el a házunkba. Ezt úgy kell elképzelni, hogy van egy doboz, abba belerakunk valamit, és ebből a dobozból szépen lassan mennek ki a dolgok, és mi nekünk, ahhoz, hogy jól érezzük magunkat, olyan sebességgel kell beleraknunk a dolgokat, ahogy a falakon, ablakokon keresztül ezek elmennek. Gyakorlatilag ezt nevezzük fűtésnek. A hőveszteséget milyen megoszlásba jön ki az energia a házból, tehát hol végezzük, vagy hol a legnagyobb probléma, vagy hol jön ki a legnagyobb energia a házunkból, tehát mi a legdrágább, mire kell odafigyelnünk a legjobban. Látjuk itt, hogy a tető 10-15%, a nyírászárok 10-25%, a falak 20-35%, és a födém, padló 10-25%. Ugye ez nyilván nem lehet pontosan megmondani, itt a különböző szigetelés vastagságoktól, technológiáktól ez nyilván függ, de az egyértelműen látszik, hogy a falakon megy el a legnagyobb hőveszteség. Ez miért van? Hiszen az üvegen keresztül azt gondolná az ember, hogy az üvegen keresztül tök sok elmegy. Ez igaz? Mert tényleg tök sok elmehet. De egy részről a modern üvegek már elég jó hőszigetelnek, más részről pedig a falak területének, illetve felületének az aránya
Sokkal nagyobb. Tehát ez azt jelenti, hogy sokkal több fal van egy házban, mint amennyi ablak. És ezért hiába, mint 1 négyzetméteren az ablakon keresztül több hő áramlik el, mint a 1 négyzetméter falon keresztül, mégis a falak a legnagyobb hőveszteséget okozó, vagy hát hőveszteséget elszenvedő szerkezetei a háznak. Mitől függ az energia felhasználásunk? Először is függ, és erről lesz szó a 2 videóban. Tehát ez gyakorlatilag egy videós tartalomjegyzék, Isten igazából, függ a belső és külső hőmérséklet különbségtől. Függ a falazat és szigetelés mienségétől, függ a készülék hatásfokától, és függ attól, hogy ezt a készüléket, aminek jó a hatásfoka, hogyan tudjuk vezérelni. Ezektől függ az energiafelhasználás, aztán az energiafelhasználás módjától, majd erről is talán lesz szó a következő részben, illetve lesz szó a következő részben, függ, hogy mennyit kell fizetni. Tehát ez azt jelenti, hogy mondjuk 1 kilowattot tartalmazó gázért mennyit kell fizetni, és 1 kilowattot tartalmazó áramért mennyit kell fizetni, és akkor ezeket szépen össze lehet hasonlítani, a technológiákat össze lehet hasonlítani, és ügyesen gyakorlatilag ki lehet találni azt, akkor a legvégén megértjük, hogy miért annyi a fűtésünk, és hogyan, mit kellene változtatni azon, hogy ez olcsóbb legyen. Még egyszer mondom, nem varázslat, nem lifehack, nem mert így megoldódik a dolog, hanem ezek a tények. Na, nézzük először a belső és külső hőmérséklet különbséget. Ez egy nagyon érdekes téma, mert nyilván mindenki arra gondol, az tudja azt, hogy ha kint hideg van, drága a fűtés. Ha kint meleg van, olcsó a fűtés. Igen ám, de mennyivel? Nem abból a szempontból fontos, hogyha kint -25 fok van, akkor mennyi a fűtésünk, hanem abból a szempontból fontos, hogy ha bent 22 fokra állítjuk a szobatermosztátot, vagy 25 fokra állítjuk a szobatermosztátot, akkor mekkora energia felhasználási különbség lesz ebben? Ez már érdekes kérdés szerintem mindannyiunknak, mert ezt képesek vagyunk befolyásolni. Itt ez az első ábra, ezt nagyjából csak szemléltetésnek raktam be, hogy tudjuk nagyjából, hogy hogyan kell elképzelni azt, hogy átáramlik a falon a levegő. Ugye van nyilván egy falunk, és van egy külső és egy belső hőmérsékletünk. A belső és a külső hőmérséklet közötti különbség határozza azt meg, hogy mennyi energia megy át a falon keresztül. Tehát, hogyha itt a jobb oldali megoldásnál -25 van kint, és +25 van bent, akkor ez 50 fok, ha -10 van bent, és +22 van bent, akkor az 32 fok. Tehát nem az határozza meg egyébként az átáramló energia mennyiségét, sosem, hogy csak mennyi a belső hőmérséklet, vagy csak mennyi a külső hőmérséklet, hanem az határozza meg az átáramló hő mennyiségét, hogy mennyi a 2 hőmérséklet különbsége. Ez egy nagyon-nagyon fontos dolog. Ugye nézzük meg, nem szabad képleteket belerakni egy előadásba, és főleg egy YouTube videóba még annyira sem szabad belerakni képleteket. Én elkövettem azt a hibát, hogy ezt ide beleraktam, mert szerettem volna megmutatni azt, hogy a matematikára fogékonyabb nézőknek is, hogy nagyjából mitől függ az, hogy mennyi energia megy át 1 négyzetméter felületen. Tehát az átáramlott hőmennyiség az a Q, van egy U jelünk, ami azt jelenti, hogy mennyire szigetelt a ház, van a TI és a TE, azok a hőmérséklet különbsége. Tehát a fal mienségét megszorozzuk a hőmérséklet különbséggel, és onnantól már látjuk is, hogy egyenes arányban van a hőmérséklet különbség és az átáramlott hőmennyiség, és akkor megkapjuk négyzetméterre. Mondjuk egy ilyen U-nak, vagy egy ilyen értéknek kint 10 fok van, bent 25 fok van,
Hogyha egy Poroterm 30-as téglával, 15 cm szigeteléssel és nemes vakolattal számolunk, akkor egyébként az egyetemi honlapokon fönt van tehát, hogy ki tudja számolni pontosan az U értékét, tehát a hő átbocsátási tényező értékét a különböző falakra. Én ezt számolva kiszámoltam, hogyha van egy Poroterm 30-as tégla, 15 cm hőszigetelés és nemes vakolat, és ez a 15 fok gyakorlatilag a külső és belső hőmérséklet közötti különbség, akkor a falon keresztül négyzetméterenként 2,8 watt megy el. Ez a helyzet. Hogy ez a folyamatos hőátadási vagy hőátbocsátási tényező. Hogyha ugyanezt a falat, vagy ugyanezt a hőmérsékletet levesszük 25 fokról 23 fokra, akkor látjuk, ezzel a képlettel nagyon egyszerű kiszámolni, látjuk, hogy a 2,8 helyett 2,4 watt per négyzetméter a hő bocsátása ennek a falnak, vagy ennyi energia fog átmenni a falon keresztül. Ugye ezt látjuk, hogy ez sokkal-sokkal kevesebb. 2 Celsius fokkal, hogyha lejjebb vesszük a hőmérsékletet a szobába, akkor az éves szinten, látjuk, hogy ebben a konkrét esetben több is, de éves szinten nagyjából 10%-os energia megtakarítást jelent. 2 fokkal. Itt már el lehet dönteni, hogy tehát 25 fokot akarunk-e csinálni, és akkor, mit tudom én, azért éves szinten 300 000-es gázszámlánál a 10% az azért nem kevés, jelezném, mert én egy szerencsésebb helyzetben vagyok, nagyon jól le van szigetelve a házam, nekem gázkazánom van, nem hőszivattyúm, de ettől függetlenül nekem az éves szinten a fűtés vagy a teljes gázfogyasztásom az nagyjából 60 pár ezer forint. És akkor én, hogyha 2 fokkal lejjebb veszem, ugye akkor 6000 forintot spórolok nagyjából éves szinten, ami valljuk be, hogy nem feltétlen az a dolog, ami ér. De hogyha valakinek 300 000 vagy 400 000 forintos mondjuk az éves gázszámlája, vagy fűtési költsége, lehet ez áram, lehet ez gázszámla, mindegy, akkor azért éves szinten 20-30 000 forint megtakarítás már nem olyan rossz. És ez csak azt jelenti, hogy nem 25 fok van bent a szobába, hanem 23. És ezt fogom majd a videónak a második részében is megemlíteni és visszahozni, amikor a vezérlésről beszélünk, hogy miért fontos az, hogy a programozható termosztátokkal be tudjuk programozni akkora hőmérsékletet alacsonyabbra, amikor nem vagyunk otthon. Mert komoly megtakarításokat lehet ezzel elérni. Ugye a másik dolog, amivel ebben a videóban szeretnék foglalkozni, az gyakorlatilag a falazat és a szigetelés miensége. Kicsit hasonló oldalról kell megvizsgálnunk ezt az egészet. Ugye alapvetően a fal hőátbocsátási tényezője és a szigetelés fontossága. Mi történik a falban? Kint van -15 fok, bent van 20 fok. Ha nincs szigetelés a falban, akkor ez a hő diagram, ez kb. Így néz ki. Tehát itt van a -15 fok, ahogy közeledünk a falhoz, itt milliméterekről is lehet szó, ahogy közeledünk a falhoz, ugye a fal meleg, ezért a közvetlen környezetben lévő levegőt fölmelegít, és egyre melegebb lesz a levegő, ahogy közeledünk a falhoz. Lesz egy pont, amikor hozzáérünk a falhoz. A falban a hőmérséklet szintén folyamatosan melegszik, és lesz egy belső 20 fok, és azt a fal közvetlen közelében még nem, de ahogy távolodunk a faltól, úgy elérjük. Ugye ez több dolgot is jelenthet számunkra. Az első az, hogy a fal, tehát belül is, hiába van belül 20 fok, a szigeteletlen falnál, belül még a fal közvetlen közelében 0 fok környékén is lehet a levegő. Nyilván ez egy borzasztó nagy túlzás, és nagyon sok mindentől függ, de
a lényeg az, hogy sokkal alacsonyabb a fal közvetlen közelében lévő hőmérséklet, mint a szobában általánosságban uralkodó hőmérséklet, ami egyébként páralecsapódáshoz, penészedéshez is vezethet, és egy csomó minden probléma ebből adódik. Mi történik, hogyha fölrakunk a falra egy szigetelést? Az történik, hogy mivel a hőszigetelésnek ez az U, amivel az előbb beszéltünk, ez a hőátbocsátási tényező, ez nagyon jó értéke van, ezért meredeken emelkedni fog a szigetelésben a hőmérséklet, és amikor a falhoz érünk már, akkor már majdnem a belső hőmérséklettel egy egyenlő hőmérséklet van a téglafalban. Ezért nem szabad egyébként belülről szigetelni. Ha belülről szigetelnénk, akkor értelemszerűen ez a kettő megfordulna, tehát a fal belső részében, tehát a tégla belső részében ilyen esetben még jóval fagypont alatt lenne a hőmérséklet, sok esetben páralecsapódással a falon belül, ami aztán az állag problémákhoz vezet. Ezért csak kívülről szabad szigetelni, nagyon speciális technológiák vannak belső szigetelésre. Én nagyon pessimista vagyok ezzel kapcsolatban, de simán előfordulhat, hogy lehet. Tehát simán előfordulhat, hogy vannak olyan technológiák, ahol a belső szigetelés működik. Én nagyon pessimista vagyok, mert a külső falazatnak a hőmérséklete, akármit csinálunk, az ott hideg lesz, és hogyha pont olyan hideg lesz, hogy ott lesz a harmadpont, tehát az a hőmérséklet, ahol a levegőből kicsapódik a nedvesség, akkor tehát az a falon belül lesz, akkor azon a fronton, vagy a falon belül elkezd nedvesedni a fal, és mert ott csapódik ki a nedvesség, és az szerkezeti problémákhoz vezethet. De látjuk, hogy itt már azért, tehát a szigetelés, hogyha fölrakjuk a falra, akkor látjuk, hogy itt a fal mellett már nem annyira hideg a levegő, nem valószínűsíthetően nem fog lecsapódni a pára, és valószínűsíthetően sokkal kevesebb energia megy el kifelé. Tehát a szigeteléssel a falazat értékét. Egyébként régen, tehát ezt ne tévesszen meg senkit, aki hőtechnikában jártas volt, és régen tanulta, mint például én, azt még K volt egyébként ennek a jele, most már U a jele. Tehát a szigeteléssel ezt a hőátbocsátási tényező értéket csökkentjük, a fal szigetelésével csökken az átáramló hőmennyiség. Nagyon fontos, amit ide írtam. Sokan jönnek azzal a kérdéssel, hogy jövőre vagy 2 év múlva szeretnék szigetelni, most viszont szeretném megcsinálni a fűtési rendszeremet. Nem. Tudom, hogy a szigetelés sokkal drágább, mint egy rendes fűtési rendszert megcsinálni, de a sorrend nagyon fontos, hogy nem ez. Először szigetelni kell a házat. Több dolog miatt is, főleg, hogyha az ember hőszivattyút választ, a hőszivattyú túlméretezése problémákat okozhat, az, hogy 1 évig mondjuk a megfelelő méretű hőszivattyú fűti a házat, aztán leszigeteljük, mint az állat, és a túlméretezett hőszivattyú sokszor kibe kapcsolhat, főleg, hogyha nem rakunk puffertartályt, tehát ez egy kicsit ilyen gépészet. Nagyon fontos, hogy ezek miatt a dolgok miatt először mindig szigetelni kell a házat, és aztán kell a szigetelt házhoz, a szigetelt ház hőigényéhez kell olyan fűtést választani, olyan fűtési módszert választani, ami beruházási oldalról és működtetési oldalról is megfelelő a háznak. Na nézzük meg! Ugye az előbb mondtam, hogy van ez a Porotherm 30-as tégla, habars és 15 centis hőszigetelés, ennek 2,8 watt per négyzetméter az átáramló hőmennyisége. Ugye ezt az előbb már megbeszéltük. Hogyha ugyanezt csak 10 centi hőszigetelést rakunk rá, akkor az 3,6 watt per négyzetméter a 2,8-hoz képest, és hogyha erre csak 5 cm szigetelést rakunk rá, akkor az 5,25. Tehát, és a 20 cm hőszigetéssel pedig 2,2. Itt, hogyha fölrajzolnánk ezeket az értékeket, akkor azt látnánk, itt egy kicsit túltoltam,
akkor azt látnánk, hogy itt ezt visszajövünk. Azt látnánk, hogy minél vastagabb szigetelést rakunk rá, annál kevesebbet nyerünk vele. Már, tehát hogyha 5 centinként növeljük a hőszigetelés nagyságát, akkor először nyerünk vele 2 wattot, aztán nyerünk vele 1 wattot, aztán nyerünk vele fél wattot négyzetméterenként. Ugye ez azt jelenti, hogy észszerűség határáig érdemes szigetelni. Rá lehet rakni 30 centi hőszigetelést is a házra, teljesen természetes módon. Hogyha valakinek van pénze, az egy borzasztó jó és tudatos döntés, hogy ezt tényleg rálocsolja arra, hogy nullás hőigénye legyen a háznak, és ez tényleg nem mond, tehát hogy ez a legnagyobb tisztelettel tudok csak erről beszélni. Ugyanakkor fontos tudni, hogy nyilván a 10 cm-es hőszigetelés vastagsága dupla annyi a 20 cm-es hőszigetelés anyagárban. És hogyha dupla annyi, de csak fele annyit nyerünk vele forintot, akkor az nem biztos, nem teljesen biztos, hogy megéri nekünk. Ezért nagyon-nagyon-nagyon fontos azt meghatározni, hogy mik a céljaink. Érdemes, hát most nyilván nem lehet egy általános szigetelés vastagságot mondani, de én, hogyha mondanom kellene, és ez borzasztóan szakmaiatlan, akkor azt mondom, hogy ha valaki utólagosan szigeteli a házat, akkor 15 cm hőszigetelést érdemes rárakni, 20 cm hőszigetelést, ez már megtérülés számítás szükséges szerintem, és akkor már érdemes gépésztervezővel beszélni, és összehasonlítani a különböző árkülönbségeket a kisebb hőszigeteléssel kapcsolatban. Érdemes hőszükségletet számolni a házhoz a különböző szigetelés vastagságoknál, mert nyilván minél nagyobb a szigetelés, annál kisebb hőtermelőt is kell választani. Szóval ez nem annyira egyértelmű, de attól függetlenül, tehát azt érezzük, hogy végtelen mennyiségű hőszigetelést, vagy mint 1 méter vastag hőszigetelést már nem biztos, hogy megéri rárakni a házra. Úgyhogy ez a helyzet. Na, hát ebben a videóban nagyjából ezt szerettem volna elmondani. Én nagyon szépen köszönöm, hogy itt voltatok, hogy végignéztétek. Remélem, hogy nagyjából tiszta volt, amit elmondtam. Nem akartam nagyon hosszú videót készíteni erről, mert tudom, hogy ez a része a gépészetnek, vagy hát az energetikának egy nagyon száraz anyag. Ugyanakkor szerettem volna, hogyha tudjuk, hogy mi miért történik. Ugye, ahogy beszéltünk, a következő részben szó lesz a szabályzás fontosságáról, mire kell odafigyelni a szabályzásoknál, és a készülékek hatásfokáról, hogy ez hogy jön össze, mit kell érteni hatásfok alatt egy kondenzációs kazánnál, egy hőszivattyúnál, egy split klímánál, vagy ilyen dolgoknál. Úgyhogy ha tetszett, és ezekről még szeretnél hallani, akkor mindenféleképpen iratkozz fel a csatornára, és hát eszeveszett jók vagytok, elképesztő mennyiségű feliratkozó jön nap mint nap, nagyon szépen köszönöm. Nagyon fontosnak még azt tartanám, hogy kérlek, oszd meg a videót. Ez nem tudom elmondani, mennyire fontos. Kérlek, barátaidnak, ismerősnek oszd meg a videót, mert akkor lesz rentábilis, vagy akkor fogom tudni hosszú ideig csinálni ezt a csatornát rendesen, ezeket a leírásokat és ezeket az információs videókat, hogyha érdekli az embereket, ez pedig a feliratkozó számból, a megosztásokból, a kommentekből jön le. Úgyhogy kérlek szépen, oszd meg ezt a videót is, oszd meg az előző videókat, oszd meg a csatornát is, hogy minél többen legyünk. Ezzel nekem rengeteg dolgot segítesz. Egyébként még annyi ilyen technikai közlemény, hogy tervezem a webkamerát lecserélni, mert tudom, hogy nem a legrosszabb webkamerám van jelen pillanatban, de nem feltétlenül a legjobb, és ezért is kapcsoltam be egyébként a reklámokat a YouTube csatornán, mert hogyha összejön ez a pénz, most úgy néz ki, hogy nagyjából olyan, hát a 4 év kb.,
de reméljük, tehát minél többen vagyunk, annál hamarabb összejön a csatornáról ez a mennyiségű forint. Hogyha összejön ez a pénz, akkor veszek egy normálisabb webkamerát, vagy normálisabb kamerát egészen pontosan, amikkel már kültéri felvételeket is tudunk csinálni, helyszínre fogunk tudni menni, és olyan gyakorlati példákon keresztül tudom bemutatni nektek azokat a problémákat, amik így a épületgépészetben így felmerülnek. Szóval köszönöm szépen, hogy itt voltatok, hogy végignéztétek, iratkozzatok fel, osszátok meg, lájkoljatok, és találkozunk legközelebb a következő részben, ahol a hatásfokról és a vezérlésekről fogunk beszélni, hogy mennyit lehet vele megspórolni. Köszönöm szépen! Sziasztok!